Tisztelettel köszöntök mindenkit, jó estét kívánok! Nézzük is, hogy mi a mai esti konferenciánknak a témája. Rendszeresen minden héten csütörtökön egy picit értelmező webkonferenciát tartunk, rendszerértelmező webkonferenciát a GN Life lehetőségéről, és ugye ez a GN Life nagyon sok mindent foglal magában, és aki már látta a 15 perces prezentációnkat, ami a weboldalunkra is elérhető, ennek egy bővített változata csütörtökönként élőben kerül ugye előadásra. Nagyon fontosnak tartom ezt az értelmező webkonferenciát, mert ténylegesen tudniunk kell az embereknek, illetve mindenkinek, aki érdeklődik, hogy vajon milyen különbségek vannak különböző rendszerek között, mennyiben más a GN Life, milyen jövőképe van, illetve milyen bevételeket lehet létrehozni, illetve egyáltalán milyen cél alakult meg ez az egész lehetőség. Jó, úgyhogy kezdjük is el a mai konferenciánkat, nézzük meg, hogyan is néz ki ez bővítettem. Alapvetően a GN Life Community-nek a célja, amelyet a GN Life Ltd. Angol cég irányítést vezet, egy olyan közösséget felépíteni, ahol a közösségi tagok Kelet-Európában is nyugati szintű bevételhez tudnak jutni. Mindez úgy, hogy normál munkaidő ráfordítással történhessen meg, valamint a megtermelt pénzeket a lehető legkedvezőbb módon tudják elkölteni mindarra, amire szeretnék. Nagyon fontos számunkra az, hogy Kelet-Európában, így Magyarországon is emberhez méltó megélhetése lehessen bárkinek. Sajnálatos módon, mint ahogy ezt látjuk, nem jellemző, hogy arányos lenne a nyugati területeken élő emberek jövedelmi viszonya a Kelet-Európában vagy Magyarországon élő emberek jövedelmi viszonyai szempontjából. Tehát nagy az aránytalanság, mi ezt az aránytalanságot szeretnénk csökkenteni, vagy megszüntetni. Erre többféle lehetőséget és opciót hoztunk létre, és ezekről lesz szó a mai este folyamán, de nézzük konkrétan a részleteket, mit is szeretnénk bemutatni a mai napon. A mai témánk, hogy a GN Life rendszer alapvető gazdasági téziseken alapul. Fogunk beszélni, hogy mi a community-nek az alapja, illetve bárki, aki kapcsolatba kerül a GN Life community-vel, hogyan tudja kiaknázni a közösségben rejlő erőt. Ugye a community az közösséget jelent, és milyen alapokat kell építeni arra, hogy növekvő bevételekhez tudjon bárki jutni, és majd erre az alapra mik épülnek rá, és hogyan lesz ebből tartós nyugati bevétele bárkinek. Beszélek majd még a nemzetközi lehetőségekről is, így együttesen ez a fő témasor a mai este folyamán. Ami nagyon fontos, hogy a GN Life Ltd. Két olyan közgazdasági tézisen alapuló rendszert üzemeltet, ahol a résztvevő felek összesített haszna jelentősen meghaladja az önálló piaci részvétel elérhető eredményeket. Na most milyenek a lényege, magyarra fordítva? Egy dolog, hogy egy közösség létszámából fakadóan olyan előnyöket tud megszerezni, amit egyénileg külön-külön egyesével az emberek nem. Ezért mi közösségbe tömörítjük az embereket, és itt a tömeg hatását ugye kihasználva fogunk olyan lehetőségekhez jutni, amelyek megtermelik egyrészt első lépésben a kedvezményekkel történő vásárlásokat, második lépésben pedig a nyugati színvonalú bevételt. Ez a fő célunk. Tehát a hagyományos vásárlásoknál hogyan is néz ki ez? Tehát egy vásárló elmegy vásárolni a boltba, hiába akar jelentős kedvezményt elérni a boltban, az ő vásárló ereje jelentősen kevesebb, mint mondjuk egy közösségnek a vásárló ereje összesítve, ennél fogva a kedvezmény mértéke általában 0%, tehát nem igazából tudják kiharcolni, hiszen a vevők nincsenek alkupozícióban, mert a vásárló értékük minimális. És hiába megy el egy másik vásárló, egy harmadik vásárló, és még nagyon sok önálló vásárló, nincsenek alkupozícióban, ezért nem tudnak kedvezményeket kiharcolni a boltban, üzletben, és ezáltal ugye nem jutnak megtakarításokhoz. Viszont ha vizsgáljuk a GN Life lehetőségét, akkor látható, hogy a közösségi vásárlásoknál, ugye mivel összefogjuk a vevőket, és ezért alkupozícióban vagyunk, hatással tudunk lenni kedvezményadó helyekre, üzletekre, boltokra, szolgáltatáshelyekre, stb. Innentől fogva jelentős kedvezményt tudunk kicsikarni, és ezáltal már egyesével is a GN Life közösségi kártyák bármelyikével ezek a kedvezmények elérhetők.
Tehát ez egy lényeges különbség, és jelentősen nagyobb megtakarítások érhetők el ebből a szempontból ilyen módon. A megtakarításokon túl a második fontos tényező, hogy nyugati színvonalú bevételek elérését tudjuk biztosítani legális üzleti modellek alapján. Lényeges kérdés, hogy egyrészt legális üzleti modelleket kínálunk, másrészt ezek az üzleti modellek leteszteltek és fizetőképesek, tehát innentől fogva a biztonsági tényező jelentősen nagyobb, mint hogyha valaki egyénileg próbálna elérni olyan jövedelemszerzési lehetőségeket, amelyekkel ugye bevételt tudna önmagának növelni. Olyan közösségi tagságot szervezünk, és ebben minden egyes közösségi tagot is bevonunk természetesen, amely növelése esetén lerakjuk az alapokat, és erre már nyugati színvonalú bevételi lehetőséget tudunk biztosítani. De már a közösségi tagság szervezésére is nyugati szintű jövedelmet fizet a GN Life Ltd. Biztosítjuk a megtakarításokat, közösségépítés, közösségi élet és identitás, rögzítés és professzionális képzés, személyiségfejlesztés történik, ugye a GN Life Ltd. Belül méghozzá a különböző oktatások, illetve rendezvényeken keresztül. A nemzetközi terjeszkedési lehetőségek biztosítása is adott, ennél fogva az üzleti növekedésnek az alapjai megteremtődnek. Igazából hosszú távú célunk az, hogy globális, az egész világra kiterjedő közösséget építsünk ki, és ennek a közösségnek az erejéből fakadóan olyan előnyöket hozzunk létre a tagok részére, amelyek máskülönben nem érhetők el. Nagyon-nagyon fontos az, hogy a GN Life Ltd. Meggyőződéssel hiszi azt, hogy az emberi munkából származó eredmény a világ minden pontján ugyanazon díjazást kell, hogy kapjon. Ez sincs így sajnálatos módon, mint ahogy ezt tudjuk. Tehát egy kelet-európai magyar ember is megérdemli a nyugati színvonalú bevételeket, tehát a GN Life Ltd. Nem diszkriminál a világ minden pontján, ahol megjelenik, ugyanazért az eredményért ugyanazt a pénzt fogja kifizetni. Természetesen ez itt Kelet-Európában jelentősen magasabb az átlag jövedelmeknél, hiszen a nyugati szintű bevételek, ugye nagyjából ez a 2-3 ezer dolláros alapbevételek ugye meg tudnak jelenni. A közösség tagság szervezésénél, illetve növelésénél, az alapok lerakásánál egy lényeges pont, hogy nagyon-nagyon kevés olyan lehetőség van ma Magyarországon, ami ilyen kevés pénzből elindítható és fenntartható. Mi a feladat? A feladat az, hogy ismertessük meg az emberekkel azt, hogy a GN Life Community működik, ezt igénybe lehet venni, itt van, stabilan, és mindenki számára tudja biztosítani a bevételeket és a kedvezményeket is egyúttal. Na most ahhoz, hogy mi azt tudjuk mérni, hogy ki milyen mértékben vesz részt ebben a lehetőségben, a díjazást azt hozzákötöttük az eredményességhez, és az itt látható úgynevezett 5x6-os mátrix struktúra épül föl mindenki alatt, aki közreműködik a tagság növelésében, a közösségnek a növelésében. Tehát fel kell építeni egy közösséget, és ez mindenkitől magától indul el, és olyan mértékben, amilyen mértékben valaki részt vesz ennek a közösségnek a növelésében, olyan mértékben díjazzuk ezt nyugati szintű jövedelemmel. Mint ahogy látható, az 5x6-os mátrix az azt jelenti, hogy 5 széles és 6 mély struktúra épül valaki alatt, és ilyen módon láthatók szintenként, hogy hány közösségi taghely van, és ezért minden egyes közösségi taghely elfoglalásáért, ami kifizetéssel zárul, tehát pénzügyi teljesítéssel, 3 fontot fizetünk. Tessék figyelembe venni, hogy ez nem a saját munkából származó profit egyedül, hanem minden más ember munkájából származó taghely elfoglalása ugyanazt a kifizetést vonja maga után. Tehát függetlenül attól, hogy ki volt az ajánló, és kifoglalta el ebben a struktúrában, az ön alatt lévő struktúrában bármelyik közösségi taghelyet, önnek jár érte a 3 fontos kifizetés. Lehet, hogy ön fog ajánlani 5-10 ilyen taghelyet, és az összes többit egy következményként pedig a többiek fogják létrehozni. De a bevétel ugye hatás többszörözött, és ilyen módon meg fog tudni jelenni. Hát látjuk a jutalék oszlopban, hogy bizony itt a 4. szinttől kezdődően már olyan komoly, nagyságrendű bevételek jelennek meg, amely teljes mértékben kielégíti a nyugati színvonalú bevételi elképzelést. Menjünk egy picit tovább, és akkor nézzük a számokat is egy picit konkrétabban. Tehát ha valaki elindul a GN Life lehetőséggel azzal a szándékkal, hogy növelni fogja a
közösségi tagok számát az ő munkája által, akkor mi fog történni, és ennek következményeként majd a többiek munkája által is. Az első hónapban, hogyha valaki megkeres embereket, bemutatja nekik ezt a lehetőséget, és 5 új tagot tud regisztráltatni a rendszerben, akkor megjelenik egy minimális bevétel, ez 15 font. Ez a 15 font, ugye tény és való, hogy nem sok mindenre elég, de egy alapja lehet annak, hogy később erre rakódóan jelentős bevételek tudjanak megjelenni. A második hónapban, ha matematikailag vizsgáljuk ezt a kérdést, akkor ha senki nem csinál semmi mást, mint ugyanezt, mint amit mi elvégeztünk az első hónapban, akkor további 25 új taggal fog nőni a rendszerünk. A harmadik hónapban a logika kedvéért ezt levezettük, ugyanígy történik, és ebben az esetben nagyon érdekes dolog, hogy az első ember, aki az 5 új tagot behozta, a második és a harmadik hónapban már nem hoz új tagot a matematikánk szerint, tehát ő ott azzal befejezte a munkáját. Természetesen még van ugye minimális tevékenység ezzel kapcsolatosan, hiszen mindazon emberekkel, akikkel mi közvetlen kapcsolatban vagyunk, és általunk kerültek be a rendszerbe, érdemes tartani a kapcsolatot, segíteni őket abban, hogy ugyanezt a tevékenységet ők is sikeresen el tudják végezni, de alapvetően a folyamatban felnőtt emberekkel dolgozunk, értelmes, intelligens emberekkel, akiknek ez igazából nem okozhat olyan nagyságrendű problémát, hogy olyan lehetőséget tovább kínáljanak, ahol éves viszonylatban van egy 200-400 ezer forintos megtakarítás csak a vásárlásokon, illetve akár több százezer forintos vagy több millió forintos bevételt is létre tudnak hozni. Tehát azért azt gondolom, hogy egy ilyen ajánlat azért elég sokszor nyitott fülekre tud találni. Tehát nem egy bonyolult munkáról beszélünk, és ilyen módon ez természetesen másodlagos szinten elvégezhető. Ha összeadjuk az első 3 hónap teljesítményét, illetve az eredményeket, akkor láthatjuk, hogy megjelenik egy 465 fontos bevétel, és ezt elosztjuk 3 hónapra, akkor ez forintosítva hozzávetőlegesen közel 60 000 forintot jelent. Ez az első 3 hónap. Ha megvizsgáljuk ezt az összeget, akkor látható, hogy ha valakinek ebben a válságos időszakban, amikor a devizahitelek problémákat okoztak, és lett volna plusz 60 000 forintjuk havonta, akkor nagyon sok embernek nem kellett volna a lakásából kiköltözni, elveszíteni dolgokat, stb. Tehát életek mentek tönkre. Ha ennyi pénzük lett volna, és ezt a GN Life Community-ben akár 3 hónap alatt, visszavezetve az első hónapra is, amikor valaki csatlakozik, a legelső hónapra is ezt a pénzt meg tudja keresni, amennyiben aktívan részt vesz ebben a tevékenységben. De engedjék meg nekem, hogy nagyon picit tovább lépjünk, tovább gondoljuk ezt a történetet. Nagyon rövid az idő, erre vonatkozóan az első 3 hónapról beszélünk. Tehát, ha valaki meg akar tanulni egy szakmát, esetleg főiskolára, egyetemre megy, akkor hosszú-hosszú évekről beszélünk, és utána tud majd ebből pénzt keresni. Nálunk, ha megvizsgáljuk ezt, természetesen imádjuk a jól képzett szakembereket, embereket, de mégiscsak azt látjuk, hogy pár hónap energia befektetéséből egy olyan stabil pénzügyi hátteret lehet teremteni, és itt egyelőre csak a strukturális taglétszám növekedésből származó bevételekről beszélünk, és azt már most szeretném mindenkiben elmélyíteni, hogy a GN Life Ltd. Nem csak ez egy opciója az egész történetnek, és ezt fogják majd a későbbiekben látni. De nézzük tovább. Ugye majd fogják látni azt, hogy 30 plusz 3 font ugye az éves tagdíjunk, ami egy minimális összeg, mert ilyen alacsony áron szinte semmit nem lehet kezdeni, tehát bármilyen lehetőséget vizsgál meg. Ha ezt levonjuk a megkeresett összegből, akkor is 165.120 forintunk volt 3 hónap alatt. Tehát ez, na most mi van akkor, ha még egy hónap megfeszített munkát befektetünk ebbe, nézzük tovább a számokat. A 4. hónapban ugyanez a tendencia, ugyanez a folyamat, hogy azok az emberek, akik bekerülnek a rendszerbe és behozzák a saját 5 emberüket, és utána nem hoznak többet, így számoltuk ki ezeket az összegeket, ebben az esetben a 4. hónapban megjelenik újabb 625 tag, és ezzel együttesen 4 hónap alatt létrejön közel 900 000 forintos bevétel, amit ha 4 hónapra elosztunk, akkor több mint 200 000 forintos bevételről beszélünk. Na most, ha valaki nekem azt mondja erre, hogy bármilyen iskolában, bármilyen tevékenységben nulláról építve föl a bevételeket 4 hónap alatt ezt létre tudja hozni, akkor valószínűleg nem mond igazat, ha csak nem a GN Life Community-ről beszél. Tehát akár 4 hónap alatt. Na most persze ön gondolhatja azt és mondhatja azt is, hogy hát kérem szépen, ez nem ennyire matematikai alapú. Egyetértek,
Így van. Valamelyik vonal gyorsabban fog épülni, valamelyik lassabban, átlagoltuk ezt a dolgot, és nem ennyire matematikai, ez tény és való, de összességben a számok alapvetően pontosak, és innentől fogva ezek a jövedelmi lehetőség számok is hozzávetőlegesen pontosak. Lehet, hogy ez 200 000, lehet, hogy 280 000, nem lehet tudni, de nagyjából egy átlagos energiabefektetéssel, ami másodállás jellegű, napi 2-3 óra munkabefektetéssel, vagy heti 15 óra munkabefektetéssel, ezek a jövedelmek elérhetők. Persze az önök fantáziájára bízom azt, hogyha ezt tovább vinnénk az 5., 6., 7. hónapba egyebek, akkor látná pontosan, hogy milyen növekedés jön létre, és ezért többféle matematikai megoldást vázoltunk le ebben a tájékoztatóban, fogunk róla mindjárt beszélni. Ugye 900 000 forintot kerestünk ezáltal közel 4 hónapi munkával. Na most mi van akkor, ha ez nem ilyen 5x5, tehát hogy mindenki az 5 emberét hozza be, hanem 20x20? Hát számolja ki nyugodtan, én ezt nem vázoltam itt le, de mivel vannak közöttünk vélhetően olyan emberek is, aki nem tudja azt elképzelni, hogy Magyarországon az ő kapcsolatrendszerében, vagy akár Kelet-Európában az ő kapcsolatrendszerében lenne abból a több száz emberből 5 olyan ember, akit érdekelhetne plusz bevétel, illetve jelentős megtakarítások, mint például telekommunikációs ajánlatunk révén, az, hogy akár 5 forint 80 fillérért tud bruttót mobiltelefonálni. Nem tudja azt elképzelni, hogy lenne 5 ember összesen, akit ez érdekel. Erre dolgoztunk ki egy idézőjeles gyengített változatot, tehát nem 5x5, hanem 1x1, ami már olyannyira minimális, hogyha valaki az 5x5-tel dolgozik, tehát ha csak a saját 5 emberét hozza be, ennyi munkáért minden komolyabb munkahelyről másodállás szinten is biztos, hogy kirúgnák. Tehát ennyi munkából nem lehet máshol pénzt keresni. Ezt tessék tudomásul venni. Ez meg lehet nézni, utána lehet érdeklődni, nem lehet. Na most, levázoltuk itt, hogyha egyszer egyes verzióval, tehát hogy mindenki csak egy embert hoz be egy hónapban, és utána ők is továbbiakban ugyanezt teszik, akkor hogyan jelenik meg a bevétel, mennyi pénzt lehet keresni ezzel a lassú üzletépítéssel. Hát látható itt, hogy a létszám igen lassan növekszik, ugye hónapról hónapra, viszont a 7. hónapban, a példánkban már 96 fővel 109 000 forintos bevétel jelent meg összesítve. Na most egy lényeges dolog, hogy 2014. decemberétől a példánkban már csak a növekményből származó bevételeket jelenítettem meg, itt a jobb oldalon, tehát csak a növekmény, ami mindig megjelenik, és már az eddig megkeresett pénzeket nem is számoljuk. Ebben az esetben látható decembertől további áprilisig, hogy havi szinten hihetetlen mértékben nő meg a bevétel, és egy év leforgása után már havonta több mint 1,5 millió forintos bevétel tud megjelenni. Ha ön ezt elképzeli, és azt mondja, hogy még önnek ez is egy futurisztikus dolog, mert hát micsoda dolog az, hogy egy ember találni, akit érdekel pénzkereseti lehetőség és megtakarítás, úgy, hogy minimális befektetéssel évente több százezer vagy millió forintot tud létrehozni. Ha ön azt gondolja, hogy ez sem rendben van, akkor redukáljuk le ezt a dolgot, és mondjuk azt, hogy összességében az éves bevételből számított havi összesített bevétel mondjuk 500 000 forint, ennyi munkáért sehol sem tud 500 000 forintot keresni. Sehol. És 500 000 forint ma a mai Magyarországon, vagy a mai Kelet-Európában egy nyugati színvonalú bevételnek számít. Mert nézze meg, hogy ahhoz, hogy ön 500 000 forintot tudjon keresni, mit kell elvégezni? Emberek egyetemre járnak, főiskolára járnak, elmennek dolgozni, miközben tanulnak, és utána kikerülnek a nagybetűs életbe, és kapnak 130 000 forintos alapfizetést. És utána szépen lassan az évek múltával mondjuk egy orvos eléri azt, hogy 20 év munka után akár fél millió forint is lehet a nyilvántartott fizetése. Ne bagatelizáljuk el ezt a lehetőséget, mert egy óriási dolog van a kezünkben, és én azt gondolom, hogy ezzel az egyszer egyes programmal is igazán jók a számok. Teljesen reális, és bárki számára feldolgozható ütemben tud dolgozni, akkor is ezek a számok reálisan megjelennek, és ezek a bevételek elérhetők, amelyek tényleg
kimagaslóak, illetve Kelet-Európában és Magyarországon kimagaslóak, mert egyébként Nyugat-Európában ezek átlagjövedelemnek számíthatnak. Na most jön a lényeg, ami erre még ráépül, tehát létrehozunk egy közösségi létszámot, ami ön alatt megjelenik, és erre a létszámra rá lehet ültetni további lehetőségeket. A GLife Ltd. A megújítást helyezi előtérbe, ami azt jelenti, hogy mivel ezek a közösségi tagságok, illetve kártyák éves lejáratúak, évente az emberek ezt újra meg fogják váltani. Mi erre a garancia? A garancia alapvetően az, hogy a GLife Ltd. Mindent megtesz annak érdekében, hogyha valaki egyszer közösségi tagunká vált, esze ágában ne jusson még egyszer nem megváltani ezt a közösségi tagságot, mert olyan előnyöket kap a befizetett díjáért, ami értelmetlenné és teljesen logikátlanná teszi azt, hogyha valaki ki akar kerülni a rendszerből, mert jelentősen több a nyeresége, mint amennyibe ez kerül. És az emberek azért valójában nem buták. Egyik oldalon megjelenik költségként mondjuk egy 33 fontos kiadás, ami nagyjából 13 000 forint, és a másik oldalon több százezer forint vagy több millió forint bevétele lesz ebből, akár a megtakarítások, akár a munkája által, akkor elég kevés olyan ember lehet szerintem, a megítélésem szerint, aki ezt az összeget újra nem fizeti be, miközben már létrehozott egy struktúrát, ami úgy hoz neki pénzt, hogy további hozzáadott munkát nem kell beletennie, mert már létrehozta. Ez biztosítja azt, hogyha valaki elindul ebben az üzletben, akkor hosszú távon tud jövedelmet keresni úgy, hogy az egyszer létrehozott létszámból többszörözött, évente megjelenő bevétel tud létrejönni. Ez a hálózatnak a többszörözött bevételét fogja erősíteni. Na most egy nagyon lényeges dolog, ha van egy létszám, és észszerű, logikán alapuló szolgáltatásokat fogunk biztosítani a tagok részére, akkor logikusan ez többlet bevételt fog jelenteni minden egyes olyan közösségi tagnak, aki a rendszerünket választotta. Hiszen el fogjuk indítani a saját márkás termékeknek a beállítását egy új strukturális jutalékfizetéssel. De hát már a struktúra megvan, tehát az emberek már benne vannak, és a saját márkás termékek is alapvetően olyan termékek, amelyet egyébként is megvásárolnak az emberek, csak hát ezzel erősítve az identitástudat vélhetően a közösségi tagok ezt is fogják alkalmazni. Új saját projekteket is indítunk, amelyek közül, mint itt látható az ábrán, ezek a top secret vagy fiók projekteknek is szoktuk ezt nevezni, olyan projektek, amelyek kész vannak, azonnal bevethetők, csak jelen pillanatban még a közösségi tagság létszámának a növekedésén dolgozunk, közösen mindannyian, mert amikor az a létszám elér egy bizonyos nagyságrendet, akkor ezek a projektek azonnal bevezetésre kerülnek. Ilyen például a BÁD projekt, ez egy reklámprojekt, Magyarországon 500 000 lakást érint körülbelül, és ebből minden egyes közösségi tagunknak, aki részt akar ebben venni, bevételhez fog tudni jutni. És azáltal, hogy egy egyszer létrehozott struktúrából újra bevételek fognak keletkezni. Aztán itt van az It's My Bug projekt. Ez is egy olyan projekt, amely meg fogja hódítani szerintem Kelet-Európát, és nagyon sokan fognak ehhez csatlakozni és pénzt keresni belőle. A Golden Stance internetes tehetségkutatót is mielőbb a létszám függvényében el fogjuk indítani, GLife TV-t indítunk, Linkstart projektet vezetünk be, társkeresés közösségi portált fogunk indítani, hiszen, mint látható, azért a Facebook egy igen sikeres vállalkozás. Mi szeretnénk a saját tagjainknak egy olyan belső rendszert működtetni, ahol azért nem ennyire szerteágazóan jelenik meg az embereknek az élete, hanem mindenki saját maga szabályozhatóan fogja ezt tudni megjeleníteni, és ugye a társkeresés portál is ezt a célt fogja szolgálni, hogy a közösségen belül is tudjanak az emberek társakat találni, stb. Egyéb olyan opciók is meg fognak jelenni, amelyek minden egyes vonzatában úgy fognak megjelenni, hogy a közösségi tagság ebből pénzt tudjon keresni. Úgy fogjuk kidolgozni, hogy ez bevételt teremtsen bárki számára, aki már egy megfelelő nagyságú létszámot létrehozott, segítve ezzel a közösségi tagság növelését. Jön a következő ábra, ez pedig az egyéb jövedelemszerzési opciók, amelyek jelen pillanatban is elérhetők már. Tehát, mint ahogy említettem, a közösségi tagság növelésére irányuló
munkavégzésből származó eredmény az egy bevétel. Tehát ezek az összegek, amit az előbb beszéltem, ezek egy bevétel típusba tartoznak. Viszont emellett, mivel tudjuk azt, hogy az emberek különböző félék, különböző habitussal, háttérrel és elképzeléssel rendelkeznek, elindítottunk olyan bevételi lehetőségeket, amelyek választhatók, opcionálisak, tehát nem kell ezzel foglalkozni, valaki nem akar, viszont ha valaki többletpénzt szeretne keresni, akkor ezek a rendelkezésére állnak. Ilyen például a Pueblo Előnyök Háza rendszerbevétel, amely jelentős mértékű nyugati jövedelmet tud teremteni. A Pueblo Előnyök Házával a cég szoros kapcsolatban áll, hiszen a kedvezmény opciók jelentés része, ahol közel 14 000 elfogadó hellyel kedvezményeket lehet igénybe venni, ezzel mi kooperáltunk, úgyhogy innentől fogva ez egy jelentős részét képezi a kedvezmény opciónak. Az SGS projekt környezetvédelmi energiatakarékosság felé mutató projekt, ami mindenféleképpen egy komoly lehetőség, és ha bárkinek környezetvédelem azért szívügye, akkor ebben meg fogja tudni találni azokat a lehetőségeket, illetve munkákat, amellyel ő bevételhez tud jutni, miközben támogatja a környezetvédelmet. A DS Domination, eBay bevételek, ez a dropshipping névre hallgató munkalehetőség, jelentős bevételi forrással, bárkinek ez szimpatikussá válik, aminél nem kell sem hálózati struktúrát növelni, nem kell senkinek szólni, akár egyedül is meg lehet csinálni, és egyedül is bevételeket lehet képezni, tehát ha valakinek ilyen affinitása van, akár otthonra egy számítógép mellől meg tudja csinálni a bevételeit. Pluszban. Az ATC, ez az English Talking Club nevezetű angol nyelvvel sajátító program, amely nagyon sok embernek adott már lehetőséget arra, hogy az angol nyelvet ténylegesen beszédszinten el tudja sajátítani, és egy harmad áráért, mintha bárki egy nyelviskolába elmenne, és ha valaki ezt a lehetőséget tovább ajánlja, itt is ajánlói bevételre lehet szert tenni, ami szintén nyugati szintű nagyságrendet képvisel. A top secret bevételekről beszéltem az előbb, tehát ilyen módon elmondhatok, hogy az elérhető bevételek korlátlanok, bárki számára, persze a korlátlan az idézőjeles, mert mindenkinek mást jelent, tehát alapvetően bármilyen nagyságrendű bevételt szeretne valaki, ezzel összességében, vagy egy-egy elemeit kivéve ezt meg lehet valósítani. Tehát nincs olyan nagyságrend, bevételi nagyságrend, amelyet ha valaki megálmod magának, ezzel az összesített lehetőséggel ne lehetne elérni. Tehát egy hálózatból, egy létrehozott struktúrából, egy létrehozott közösségi csoportból 5-10-szeres bevételhez lehet jutni, és ha valaki erre ténylegesen odafigyel, és figyel arra, hogy nagyságrendek jöjjenek létszámileg létre az ő struktúrájában, akkor ez majdnem, hogy kimeríthetetlen, hosszú távú generációkon keresztül öröklődő bevételekhez tudja őt juttatni. Még egyszer hangsúlyozom, nagyon-nagyon olyan kevés lehetőség van, ami ilyen kevés pénzből elindítható és fenntartható, és mint látható, a meglévő rendszer, a meglévő hálózat, a közösségi csoport fogyasztása azonnali megnövekedett bevételt tesz lehetővé úgy, hogy ezért igazából nem kell többlet munkát végeznie, mégis a bevételek nőnek. Ráadásul nem kell senkit rávenni semmire, hiszen olyan dolgokról beszélünk, amelyet mindenkit érdekel, illetve érint. Tehát a GN Life alapvetően nem értékesít semmit, a saját márkás termékek megjelenésénél webshop rendszert fel fogunk építeni, de mindenkinek rá van bízva, hogy ezt akarja használni, vagy nem akarja használni. De másokat nem kell rávenni arra, ezt használja, mindenki a jól felfogott érdekéből fakadóan, vélhetően fogja ezt használni. Nincsenek termékek. Ráadásul nincsen olyan kötelező érvényű elvárás, havi szinten a cégtől, teljesítményelvárás, vásárlási elvárás, stb. Amit önnek teljesíteni kéne ahhoz, hogy jutalékhoz vagy jövedelemhez jusson. Ez is egy lényeges különbség a hasonlónak tűnő rendszerekhez képest, tehát nálunk nincs ilyen. Tehát nem kell stresszelni a hónap végén, hogy most éppen kellene még venni 50 000 forintért valamit, hogy ön jutalékhoz jusson, és fel kell hívni az összes ismerősét, hogy vegyenek már valamit. Ezt tessék elfelejteni, nálunk ilyen nincsen. A jutalék felvételének a jogosultsága nem függ attól, hogy ki mit, hol és mennyit vásárol. A létszám növekedés természetesen a céget is olyan tárgyalási pozícióba helyezi, ezért mi nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy ezt megértsék a közösségi tagok, és hozzájáruljanak ők is személyesen a létszám növeléséhez, amely újabb kiváló ajánlat
ajánlatokat, illetve lehetőségek megjelenését eredményezi. El fogjuk indítani, amikor a létszám ezt lehetővé teszi, az üdülési projektünket, az autóprogramunkat és a lakásprogramunkat is. Mind-mind olyan dolog, amire egyértelműen óriási szükség van, és ezekre a programokra is lehet majd jelentkezni, és hát nem árulok el nagy titkot, hogy jelentősen kisebb energia ráfordítással lehet majd elérni ezeket a programokat, mint egyébként hagyományos módon. Következő. Hogyan lesz tartós nyugati szintű bevétele valakinek, hogyha felépít egy markáns, stabil, folyamatosan növekvő közösségi tagságot saját maga alatt? A létszám nagysága határozza majd meg a stabilitást, és az ajánlatoknak a sokszínűsége a tartós vagy növekvő bevételeket. Tehát ha ezt megérti, akkor egyértelműen fogja látni, hogy a létszám növekedés tényleg meghatározó a bevételek szempontjából. Tehát egy létrehozott csoport éves tagmegújítási potenciálja, tehát amikor lejár a tagság és újraítják ezeket az embereket, biztosítja a rendszerből fakadó, további lényeges befektetett munkanélküli újra termelődő bevételeket. Tehát ez az alap. Tehát a létszámból fakadó bevétel az alap, és ugye erre épülnek rá a különböző rendszerekből, különböző lehetőségekből a bevételek és hatás többszörözött összegeket fogunk itt látni, és önnek évről évre ezek meg tudnak jelenni. Abban az esetben, ha önnek cége, terméke, szolgáltatása van, hozza be a rendszerbe a kedvezményadó partnerként, és több tízezres, százezres vásárló erőt tudunk irányítottan majd biztosítani, hogy önnél is a kedvezményadás okán meg tudja jelenni egy forgalom növekedést. Tehát kiemelt profit növekedést eredményezhet ez az ön vállalkozásának. Tehát itt egy olyan projektről beszélünk, amely hosszú távú globális nemzetközi piacot épít, és ebben a közösségi tagok a lehető legtöbb bevételt és a legtöbb előnyt tudják majd kivenni és felhasználni. Jó, megyünk tovább a következő ábránkra. Ez pedig ugye arról szól, hogy a nemzetközi területekre ugye hogyan fogunk tudni áttérni. Jelen pillanatban ugye Magyarországgal együttesen összesen 6 országban már részben nyitott ez a lehetőség, további nyitásokat is tervezünk természetesen, ez megint létszámfüggő, illetve igényfüggő, hogy amikor a magyarországi, vagy a szlovákiai, vagy a romániai, moldovai, szerbiai, vagy horvátországi lehetőségek közelbe kerülnek, ezek az országok természetesen azonnal megnyithatók, és bárkinek van ott kapcsolata, ismerőse, már ma is be tudja őket hozni, és el tudjuk indítani ezekben az országokban is ezt a folyamatot. Tehát üzletileg az üzleti potenciál, illetve ennek növekedése egyértelműen biztosított. A GN Life Ltd. Nem zárkózik el az elől, hogy akár több 100 országot megnyisson az igényeknek megfelelően, tehát a nemzetközi fejlődés egyértelműen adott, és az ön részére további bevétel növekedés ezáltal 100%-osan biztosítottá válik. Most ennek az egész GN Life Community, GN Life folyamatnak mi a hatása? Egy nagyon lényeges dolog, ugye legkisebb pénzigénnyel lehet elindítani, tehát nem kell önnek vállalkozást indítani több millió forint befektetéssel, és aztán majd rizikózni azt, hogy vajon vissza tudja keresni az első 3 évben. Itt nem havi megtérülésről beszélünk egy hagyományos vállalkozásnál, hanem több éves megtérülésről, tehát a kettőt nyugodtan összehasonlíthatja, és azért nézzük meg, hogy egy hagyományos vállalkozásnak mekkora kockázati tényezője van, miközben itt ön úgy tud bekerülni a cégtulajdonosi pozícióba, hogy önnek ezért nem kell igazából megmozgatni a tőkét, mert hogy ezt a 33 fontot azért ne nevezzük tőkének, és mégis akár nagyságrendileg több bevételt tud ezzel létrehozni. Na mi a folyamat hatása? Hát elindítja ezt egy közösségi tagsággal, és amikor a bevételek megjelennek, jelentősen nőnek, akkor természetesen többet tud költeni majd az egészségére, többet tud utazni, esetleg befektetéseket tud eszközölni, a személy fejlődésére tud költeni, tehát összességében az anyagi függetlenség felé vezető út, majd végső soron az anyagi függetlenség, a biztonság, az egészséges és boldog élet az, amely a GN Life folyamatnak a hatása. Hogy ön ezt milyen mértékben akarja kihasználni, ez teljesen önre van bízva, de a lehetőség adott. De ahhoz, hogy az egész megtörténhessen, el kell indítani a folyamatot. Tehát legyen a közösségi tagunk, és indítsa el a folyamatot, és egyszerűen vegye ki a részét ebből a lehetőségből olyan módon, ahogy ezt ön szeretné.
Legyen önnek is egy közösségi tagsága, és ehhez tartozó kártyát is természetesen meg fogja kapni, valamint egy hozzátartozó szolgáltatás csomagot, mint például ingyenes eszközöknek a használata, webiroda, ajánló e-mail küldőrendszer, stb. Tehát nagyon sok minden plusz dolgot is kap ezért, és a legmagasabb szintű a Premium Member nevű közösségi tagság önnek egy évre 33 angol fontba fog kerülni, ez hozzávetőlegesen közel 12.500 forint plusz utalási költség. Ennyi. Egy évre. Tehát nem egy hónapra, hanem egy évre, tehát akár 10-30 liter benzin áráért, amit ön kifizet akár 1-2 nap alatt beletankol az autójába, és már el is tűnt, önnek egy egész évre ez a tagság megjelenik, és minden lehetőséget, amit eddig erről beszéltem, ön igénybe tud venni. Van egy kisebb tagfiókunk is, és ez nem pejoratív megjelölés, a Basic Member tagsággal és kártyával ön jövedelmi lehetőségeket nem, viszont a kedvezményeket 14 000 elfogadó helyen el tud érni, és ezáltal ön akár 2-3-400 forintos megtakarításhoz tud jutni egy évben. Tehát ha valaki nem akar aktívan a jövedelemszerzésben részt venni, nem akarja a létszámunkat növelni, de a kedvezményeket szívesen igénybe venni, akkor nekik a Basic Member fiókot javasoljuk. Tehát egy év közösségi tagságot kap. Nagyon fontos látnia, és valószínűleg látja is, hogy a világ megváltozott. Új trendek indulnak el, új világ épül, és minden az öngondoskodás irányába indul el. Tehát, ha nem gondoskodik saját magáról, akkor valószínűleg más sem fog. Tehát, hogyha ezt tényleg komolyan veszi, és elkezd azon dolgozni, hogy önnek ne legyen meghatározó az, hogy fog-e kapni nyugdíjat, vagy nem, illetve hogy mennyit, akkor fel tud építeni egy olyan rendszert, ami önnek jövedelmi és pénzügyi biztonságot tud adni, akkor is, ha semmilyen más bevétele nem lesz. A kártyákkal elérhető kedvezmények is jelentősek, és ahhoz, hogy ön a 14 000 elfogadó helyhez megkapja a jogosultságot, tehát nem csak a GLI feltétés saját belső lokális partnereinél akar vásárolni, hanem például a Tesco áruházakban, az Ocean áruházakban, a MediaMarktban, hadd ne soroljam, tehát az összes nagy áruház CBA-tól kezdve a Coop, nem szeretném ezt felsorolni, hiszen a 15 perces tájékoztatónkban ezt mutattuk, illetve a weboldalunkon is meglátható. Egy utalvány kiegészítő szövetkezeti tagsággal ön ezt el tudja érni. Ennek van egy 2000 forintos egyszeri költsége, ami egyszerű költség, évente nem ismétlődik, és bármikor, amikor olyan szövetkezetből kilép, vissza fogja kapni ezt a tőkerészt. Röviden ennyi, tehát én javaslom azt, hogy amennyiben bevételeket is szeretne, válassza a prémium tagságot, és ezt mielőbb a meghívójával megbeszélve indítsa el, és kezdjen el részt venni ebben a lehetőségben, mert minél előbb indítja el a folyamatot, annál hamarabb kerül egy olyan biztonsági zónába, amely akár önt, akár családját biztosítani fogja a jövő képről, illetve arról a jövőről, amit szeretne önnek létrehozni. Összegezzük a mai este folyamán kapott információkat. Tehát a GLI Ltd-nek a meggyőződése, hogy az emberi munkából származó eredmény a világ minden pontján azonosan magas nyugati szintű bevételt érdemel. Tudom, hogy ez egy újszerű gondolat, mert erre nincsen igazából gyakorlat, és nem ezt tapasztaljuk, de mi ezt fogjuk megvalósítani, és nagyon sokan vannak, akik már ezzel tudtak élni. Nekem mindig becsípődésem volt, amikor hallottam azt, hogyha valakit ilyen 200-300 km arrébb pottyantott le a gólya, akkor ő 5-10-szer többet keres mondjuk Németországban, vagy Ausztriában, stb. Tehát nem értem, hogy ez miért van, de illetve értem, csak hogy ez egy bosszantó történet. Jó, de azt gondolom, hogy mindenki ugyanazon eredménye, ugyanazt a pénzt kell, hogy kapja, és mi ebben törtünk lándzsát, és ezt tűztük a zászlónkra, és ezt fogjuk megvalósítani a folyamatban. Akit ez érdekel, tisztelettel és nagy szeretettel várjuk ebbe a rendszerbe, és segíteni fogjuk minden lépését munkatársainkkal együtt. Tehát ne hagyjuk azt, hogy családok kiszolgáltatva, munka nélkül, kilátások nélkül kelljen, hogy éljenek. Mert ma már megvannak azok a megoldások, illetve itt van a GL Life Community-nek a lehetősége, amellyel ezt meg lehet oldani, és azt a rizikófaktort, azt a félelmet, ami emberekben ott van egy munka elvesztéséből származóan akár, vagy a bevétel elvesztéséből származóan, ezt meg lehet előzni, és pénzügyi hátteret lehet teremteni. Tehát egyetlen egy módon tudjuk ezt megcsinálni, ha átadjuk az információt.
ha szólunk más embereknek, hogy ez létezik, ezt igénybe lehet venni, és azt gondolom, hogy egy közösség, amely egy irányba húz, és a cég, amely a GL Life Ltd., amely ezt működteti, mindent megtesz annak érdekében, hogy a közösségi tagok a lehető legtöbb előnyt tudják ebből kivenni, akkor ott eredménynek kell, hogy megszülessen. Várjuk a dolgozni akaró tetrekész embereket. A GL Life Ltd. Nem tud törődni azzal, hogyha valaki nem akar dolgozni, és úgy szeretne pénzt keresni. Mi ebben nem tudunk segíteni. Nálunk dolgozni kell, ez nem egy szerencsejáték, viszont a munkáért nyugati szintű bevételt biztosítunk bárki részére. Tehát ha valaki felnőtt annyira, és felelősséget vállal önmagáért és családjáért, és úgy gondolja, hogy szívesen dolgozna velünk, akkor mi ebben természetesen komoly partner vagyunk, és megadunk minden segítséget, hogy ez megvalósulhasson. Hát én nagyon köszönöm ma estére a megtisztelő figyelmet. Röviden ennyit szerettem volna mondani. Vélhetően most már önnek is azért közelebb került az, hogy miről is szól a GL Life Community-nek a lehetősége, és látható, hogy ez az emberek többségét érdekli, és remélhetőleg még nincsenek abban az apátiás helyzetben, amikor már igazából önmagukért sem hajlandóak, vagy a családjukért sem hajlandóak tenni. Keressük meg a tetrekész embereket, hozzuk be a GL Life rendszerébe, és építsünk egy olyan közösséget, amellyel hosszú távon, stabilan mindenki biztonságban érezheti magát jövedelmi szempontból is, valamint egy olyan közösség épül, ahol az emberek jól érzik magukat, ahol közösségi programok vannak, és számtalan olyan előny, amelyet máskülönben nem lehet megszerezni. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, nyugodalmas jó éjszakát kívánok, minden héten csütörtökön este 8:30-től ez az előadás élőben meghallgatható webkonferenciánkon, illetve minden héten hétfőn, ugyanebben az időpontban úgynevezett belső képzéssel jelentkezünk, pontosan azért, hogy azon közösségi tagjaink, akik részt kívánnak venni a közösség építésében, technikai segítséget, szakmai segítséget tudjunk biztosítani, hogy ez a lehető legegyszerűbben és a legkevesebb energia és időráfordítással meg tudjon történni.